Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A miket ettem június második felében, hát elindult ez a rész is, és elindult ez a hét is, ma egészen pontosan június 15 hétfő van. Picit másabb lesz most már ez a hónap, ugyanis elkezdődik majd hétvégén a tavaszi szünet, nyári szünet, amit már nagyon-nagyon várunk, úgyhogy a hétre azt tervezem majd, hogy ilyen mencsvárak lesznek, de előbb kezdjük a reggelivel. Mi volt ma a reggeli? Hát ahogy láthatjátok, az előző részben volt ugye pizza, és ma még mindig ezt a 3 napos pizzát ettem, még így is maradt, és a tegnapi, azaz az utolsó részben záródott meg is részből még maradt egy csibeburger, és annak a felét ettem meg, és már itt is vagyok, készítem az ebédet, ahogy itt láthatjátok majd egy ilyen nagyon klasszikus tepsis étel lesz, de egy picit ilyen görögös vonalon maradunk. Én már itt elő is készítettem a jénait, hát gondolhatjátok, na mi ez a hétfői nagy főzés? Hát először is, párom itthon van szabadságom, úgyhogy főznöm kell, egyébként nem főztem volna. Vivike is itthon van, ő neki már ilyen, hogy mondjam, egy kicsit elege van, úgyhogy ma szülőivel itthon van, nem beteg. Tegnapi nap, mielőtt mutatom, egy kis szófosás. Szóval tegnapi nap voltunk a Lidlbe, vettünk egy-két dolgot, többek között 2 ilyen penne bolonyézét, dobozos bolonyait, mert ugye nem rakták közzé az iskolának a honlapján, hogy mi lesz a heti menü, és ilyenkor úgy szoktam készülni, hogy akkor legyen valami mencsvár nekik is. Vivike abból fog enni, illetve vettem egy poharas gyümölcslevest, azt ketten esszük párommal, mert Vivike azt se szereti, de én nem akartam a miénken variálni, és ma nem hozunk sulimenzát sem, mert hogy nem tudni, hogy mi van, és így nem vállaljuk be. Szóval én arra gondoltam, hogy akkor ma, mert tegnap vettem cukkinit is, legyen egy ilyen kis egytál étel a gyümölcsleves után. Itt, ahogy láthatjátok, van egy nagy jénai, már mindjárt rakom is be a sütőbe, alul van egy réteg krumpli, sóbors, olívaolaj, erre került félbevágott cukkini, lilahagyma, paradicsom, majd krumpli fűszersóba, mindig ezt szoktam használni, mert ezben nincs csípős, tehát csirkéréshez szoktam. Ez került még rá a csirkemelkockákra, és ezt most így, ahogy van, még egy picit befúrjam olívaolajjal a tetejét, oli alatt fogom sütni nagyjából 1 órát, és amikor megpuhult, jövök vissza hozzátok, és még fel fogjuk turbozni, hogy olyan görögös legyen, kerül még bele egy kis tejföl, egy kis fetassajt, meg majd amihez még lesz kedvünk. Úgyhogy így indul ez a nap, ez a hét. Holnap nem tudom, mit eszek, azt se tudom, hogy mikor mi lesz. Az biztos, hogy hétvégén nagy főzés, gyerekek itthon vannak, és továbbiakban ebbe a hónapban is főzések lesznek. Úgyhogy ha van kedvetek, tartsatok velem itt az első napon. Jövök vissza majd mindjárt, hogyha megpuhult a kis husi meg a kis zöldségköre, és akkor felturbózzuk. Na, leveszem róla a fóliát. De meleg. És akkor mehet még rá 1-2 dolog. Szóval került rá maradék fetasajt, ment rá még tejföl kapor olívaolaj, és megy még rá reszelt trapista. És aztán vissza fogom rakni a sütőbe. Rákerült a sajt, és akkor most berakom a sütőbe, addig, amíg rá nem sül a tetejére, így már fólia nélkül. Ebben a részben nagyon sok ilyen gyümölcsleves lesz, amit a Lidlben vásároltam, mert nagyon-nagyon megszerettük. Itt láthatjátok kitállalva, egyébként többféle fajta kapható. Ez most éppen a szemócás volt, de van klasszikus gyümölcsleves és megyleves is, ez pedig a második. Itt láthatjátok kitállalva, nagyon egyszerű, kis könnyű, zsírszegény, nagyon finom étel volt, de majd úgy is mutatok nektek egy kis kóstolást a következő napon. Hogy láthatjátok, bőven maradt belőle másnapra is, estére pedig gyrosz fogok csinálni, csirkemelt combokat kifiléztem, azt fogom megsütni, vágok fel zöldségeket, hagyma, paradicsom, paprika, uborka, saláta, miután kisült a husi, elkészítem előbb a gyerekekét, Marci egyébként 2 ilyen tányérra levet, ez pedig már az enyém, sok zöldséggel, kevesebb husival, öntettel, édes csili szósszal, nekem nem 1000 sziget öntett volt rajta, hanem kapros, mert én azt szeretem, ilyen naturjoghurtos. Na, jó reggelt, a gyerekeket elvittem suliba, nekik raktam barackos fornetit és gyümölcsöket, nekem pedig találtam egy egész kiflit, egy kicsit kemény, nem baj, elég lesz a fele, 2 szelet sonka, paprika, paradicsom, uborka és 1 szelet utolsó gaudasajt. Ez a reggel, nem nagyon vagyok éhes,
majd még lehet, hogy nyomok hozzá egy kis édescsili szószt, majd jövök vissza az ebéddel. Sziasztok! Itt a keddi napon, ha reggelimet láthattátok, és az ebédem pedig ugyanaz, mint a tegnapi. Ugye tegnap itthon volt Vivike, párommal ketten ettük ezt a nagyon finom ételt, és elég keveset ettünk belőle, és még itt a fél tepsi, úgyhogy ma nem főzök. Azt fogom enni, ami marad, az hát nem tudom, hogy fagyasztani lehet-e, majd meglátom. Maradt még gyrosz is a tegnap estéről, úgyhogy így vacsira abból fogunk enni, meg ebédre még jön Marci haza, akkor lehet, hogy enni fog gyroszt, viszket az orrom basszúság, bolonya is, penne is maradt, úgyhogy ez szuper ez a nap, de kóstoljuk meg akkor, mert tegnap nem kóstoltuk meg, ugye hát nyilván itthon volt párom, meg Véke, nem fogok akkor itt kóstolást tartani, de akkor most. Na, hát amit tudtam, kiszedtem, azt a krumplit már szerintem nem fogom megenni, kóstolunk. Nyilván nekem már nem lesz meglepetés, ugye tegnap már kóstoltam, de isteni finom volt. Párom is nagyon szereti ezeket a könnyű ételeket. Szerintem elmondtam tegnap, mi van benne, úgyhogy tényleg csak az ízére megyünk rá. Egy ilyen nagyon egyszerű, zsiradékmentes, teljesen ugyanis csak hát kb. 3 fújásnyi olívaolajat fújtam rá sprével. Mondom én, hogy bosszúság, meg a tetejére, és ugye a csirkemelleket alapból nyersán raktam bele, nem sütöttem ki előtte. Ez egy fél cukkin, szóval még van egy, úgyhogy valamelyik nap majd csinálok belőle. Van, amit kitámasztom a kezemmel. Na, bocs, csak közben kutyaugatás volt, és azt hittem, hogy a postás az volt amúgy, de nem hozzánk jött. Úgyhogy nagyon-nagyon friss és könnyű. Nagyon szeretem az ilyen recepteket. Amiben naturjoghurt van, az már csak jó lehet, főleg kaporral extrázva. Isteni, ezt én most elfogyasztom, és jövök vissza az esti vacsival. Csináljunk egy kis desszertet, nagyjából 5 deka túró kókuszreszelék. Most ez így most kipattant a fejemből. Házi szilvalekvár, mert nincsen másfajta, csak hogy egy kicsit édesebb legyen. Ezt összekeverem, amúgy golyókat is lehetne belőle formázni kakaóporral, és akkor ilyen túró gombóc, de én ezt most ilyen egy tál ételként fogom fogyasztani, egy tál desszertként. Most bűnt fogok elkövetni, és lopni fogok a gyerekek áfonyájából, mondjuk így 5 darabot, 5-6 darabot, így nem annyit, és ezt most megkóstoljuk. Na, hát akkor nézzük is meg, most bontottam ki ezt a nagy kókuszreszeléket, úgyhogy valamelyik nap csinálunk belőle kókuszgolyót, van darált keksz is. Itt a mini kis desszert, nézzük is meg. Hát valahogy a szilvalekvár nem illik a kókuszreszelékhez. Epelekve elfogyott, de így most erre volt szükségem egy kis túróra. Jó lett. Kicsit éreztem, hogy nem annyira laktam jól az ebéddel. Még egy kis zapkeksz jó lett volna bele. Magyaró van még itt, de azt nem rakok rá. Este találkozunk a vacsinálon, szerintem már nem zabálok többet ma. Párom aznap az Aldiba járt, és talált ilyen leakciózott fasírtot, hozott hozzá ilyen szezámos hamburgerzsömlét, ezt láthatjátok, majonéz, ráraktuk a megmikrózott fasírtot, került rá sok zöldség, szószok, és nekem ez volt a vacsorám. Jó reggelt! Tegnapról maradt még egy pár bundás kenyér, így sem fogom tudni megenni, a gyerekek ezt vacsoráztak, na mindegy, úgyhogy most akkor ezt reggelizek. Hát kicsit malackodásnak tűnik, hogy 3 ekkora bundást benyomok reggelre, viszont nem fogok enni mellé zöldséget, ugyanis azt már úgy tényleg nem bírnám megenni. Úgyhogy amúgy annyira nem is vagyok éhes, de tudjátok, evés közben jön meg az étvágy. Találtam egy kis fagyasztott mentát tavalyról, úgyhogy azt raktam a limonádémba. Jövök majd vissza a megúszós, maradék megmentős ebéddel. Sziasztok! Visszatértem az ebéddel, ami egyébként már reggel 8:30-kor kész volt, mutatom. Ez egy maradék megmentős ebéd lesz. Főztem egy kis friss tésztát, amikor megfőtt, akkor összekevertem a maradék pestóval, amiben van ricotta, majd hozzáraktam a másik maradék pestót, és tegnap előttről volt még ilyen kis csirkemelfilé megsütve, ugye ez volt a gyrosz maradvány, ez került rá, és egy fél cukkinit találtam még, mert ugye valamelyik nap a cukkininek a felét felhasználtuk a tepsis ételhez, a másik meg megmaradt, úgyhogy ezt így lesütöttem pici olívaolajon, ezt összeraktam, és most melegszik, ez lesz a mai ebéd, de nagyon rossz a menzás kaja Marcinak bent, úgyhogy találtam 3 ilyen csirkecomb-szerű dolgot, szerintem csirkecomb amúgy, de mell is van rajta, az most fő, paprikás csirke, egy nagy adag orsótészta, én pedig már kezdek éhes lenni, 4:45 van,
úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg, hogy mit főztünk ma. Szénhidrát, fehérje, rost, és megy még rá egy kis sajt. Most amit találtam, mindent beleraktam. El is készült, kicsit rámelegítettem, úgyhogy meg is fogjuk kóstolni ezt a tésztát. Na hát akkor nézzük is meg, hogy mit főztünk mára. Közben fő a csirkepörkölt Marcinak. Kóstolunk. Sótlan. Ja, ami. Gyrosz, hús, maradék, tészta. Elég sok pestót raktam rá mind a két fajtából. Viszont ugye beszívta a tészta, szóval nem olyan szaftos már, mert ugye már egy pár órája elkészült, de nagyon finom, és akkor grillezett cukkini, olívaolajon sütöttem meg. És most egy olyan falat, amiben minden van. Nagyon jó. Én nem szoktam ketchupot rakni a tésztára, úgyhogy én így eszem. Nem tudom, hogy megbírom enni, mert nagy adagnak tűnik. Majd mutatom, hogy mennyit sikerült megenni belőle, de 5/4 a sótlansága miatt. Hát én ezt nem bírtam megenni, kifogott rajtam, de finom volt. Már mióta a hűtőbe ez a 2 bagett, ezt airfryerbe sütöttem meg, el szoktam törni, és akkor egyszerre belefér, nem kell sütőzni. A gyerekeknek volt még paprikás csirke, ők azt vacsoráztak, mi pedig megettük a maradék fasírtot. Ahogy láthatjátok, én csak egy felet ettem, inkább több zöldséget szedtem hozzá, és kencét, illetve a frissen sült kiflit. Reggel tegnap abból a sült bagettből maradt még így is, úgyhogy egy kicsit vágtam. Paprika, 2 szelet sonka, egy kis bolcib margarin, gyors kis bekapós, aztán indulok a Lidlbe bevásárolni. Sziasztok, itt a csütörtöki napon. Délelőtt nem voltam itthon, voltam a Lidlbe, Aldiba, forgatás, elpakolás, és most lesz dél 10 perc múlva, úgyhogy a mai ebédem jókai bableves, már melegszik is a mikróba, van hozzá lipóti kenyérvég, és vettem fánkot, lehet azt teszek, de az is lehet, hogy megeszem a tegnapi maradékot, majd meglátom, vacsora nem tudom mi lesz, de jövök majd vissza hozzátok. Elő is állt az ebéd, van ez a kovászos kenyér, ebből eszek, úgyhogy jó étvágyat. Én nagyon szeretem ezt a levest, jó sűrű, ízes és laktató. Na, eltelt több mint 1 óra, mióta megettem a levest, úgyhogy megeszem az összenyomódott másodikomat, ami egy ilyen fánkocska a Lidlből. Gyerekeknek sütöttem ilyen Lidl-ös bolonyait, mi pedig hideg felvágottakat tettünk a Peacock Pure családból, zöldségeket, sajtot, úgyhogy ez volt az aznapi vacsoránk. Illetve kimcsi. Az év utolsó tanítási napján a mai reggelim 1 darab talált hotdog kifli, egy kis margarin, egy fél szelet gouda sajt, 1 szelet sonka és 1 paradicsom. De úgy döntöttem, hogy a tetejét meg se eszem, csak az alját. Úgy döntöttem, hogy mégiscsak így a záró napon egy különlegeset fogok enni, ez pedig krumpli lángos, amit itt Debrecenben nagyon szeretünk. Krumplit, megfőtt krumpli és lisztet összekeverjük, tehát ugyanaz, mint a nyokkinak az alapja, csak nem kifőzzük, hanem pici olajon lepirítjuk. Tehát láthatjátok, hogy pici olajon. Én most ezt palacsintasütőbe csinálom, ez lesz az alapja. Na nézzük bal kézzel, hogy megy, figyelj! Ott van, és akkor tortilla helyett most ezt fogom használni, és rakok bele minden földi jót, úgyhogy készül az ebéd. Na, elkészült a krumplilángos, mehet a tésztájába só, fokhagyma is nyugodtan, utólag is. Én most kihagytam, mert ugye még megyünk boltba, meg ilyesmi, szóval csak besóztam, és akkor ebbe bármit rakhattok. Igazából mi annak idején a nagymamámmal ezt úgy fogyasztottuk, hogy teával, tehát így magába fokhagymával. De most én felturbózom, megy bele, hát tejföl is lehetne benne, amúgy megy egy kis tejföl. Úgyis itt van valami megbontott, mindjárt megnézem, hogy nem eljárt le. Nem sok van ebben, de akkor ezt rárakom. Kicsit kapkodok, mert ugye menni kell a gyerekért, hát akkor ez ennyi lesz. Megy rá 2 szelet csemegefalaj, egy kis pici. Amúgy lila hagymát is kéne rárakni, de nem fogok most. És 1 szelet sajt. Paradicsom nem, mert kidudorodik. Mert ebből nem lesz uborka, nincs itthon párom, hogy kibontsa. Na, ubi. És tegnap kincsiből semmi nem maradt, úgy látom. És semmit nem ettem belőle. Azt mondja párom, hát ez, azt mondja, hát ebédre 3-szor ekkora adagot eszik meg a munkahelyem. Jó, okés. Hát ebből tényleg csak lé van. Na jó, hát ez ennyi. És akkor én most ezt félbehajtom, de lehet pizzaként is enni. És akkor szerintem meg is kóstoljuk, hogy milyen szupi lett. Mutatom nektek közelről is.
hogy néz ki. Ez a felturbózott krumplilángos kimcsivel, sajttal, uborkával és felvágottal, ami ilyen sertéskaraj. Jöhet a taste test. Na nézzük, hogy mit főztünk. Még meleg. De jó. Egyébként előbb gondoltam, hogy nyokkit csinálok. Egészséges is, mert ugye pici olívaolajon pirítottam le, krumpli van benne, tehát nem tudok rá olyat mondani, ami ilyen hízlaló dolog lenne. Hát ez isteni finom, úgyhogy elfogyasztom, és jövök majd vissza az esti vacsival. Hát szerintem akkor meg is kóstolom itt most a videóban. Hát akkor balkezes kóstolás, nézzük meg. Igazából, mint egy krémtúró, semmi extra. A napi vlogban már láthattátok, hogy ezen a napon, az utolsó tanítási napon kókuszgolyót készítettünk, ami nem volt a legjobb, de szerencsére elfogyott, mi is ettünk belőle, illetve másnap vittünk Szilu mamáékhoz. Ezen a délután pedig még bevágtam egy zsíros deszkát, paradicsommal, egy kis körtéssörrel és paprikával. Csirkeburgert készítünk, csirke mellett sóztam, borsoztam, fűszereztem, lesütöttem, készítettem egy lila hagymalekvárt, a zsemléket lepirítottam vajon, és felturbóztam őket sok zöldséggel, édes chili szósszal, sajttal, és ez volt estére a vacsoránk. Az a lényeg, hogy én becsomagoltam így a hamburgereket, mintha hoztuk volna egy helyről, elpakolok mindent, és majd megmondom, hogy hoztam a helyi büféből, és kíváncsi vagyok így, hogy nem tudja, hogy én készítettem, mi lesz majd a reakciója. Úgyhogy egy kicsit átfogom be, és akkor megmondom, hogy 1500 forint volt. Gyerekeknek a vacsira egy-egy lángos sütöttem, mi pedig ettük a burgert, ami párom szerint nagyon hasonlított arra, mintha én csináltam volna. Rózsbekapós reggeli a nyári szünet első napján, mert megyünk Szilu mamáékhoz. A vlogban már láthattátok, hogy a nyári szünet első napját Szilu mamáéknál töltöttük, és nagyon jól éreztük magunkat, sokat cicáztunk, medencéztünk, kártyáztunk, beszélgettünk, zenét hallgattunk és nevettünk, eközben anyu párja felrakta főni a pörköltöt, amit láthattok, hogy éppen készíti, közben mi medencéztünk, úgyhogy igazán relaxáló volt ez a mai nap. Természetesen a sok fürdés után nagyon megéheztünk, és bár volt gyümölcsleves, azt most senki nem kívánta, úgyhogy egyből a pörköltöt ettük, amihez készült tészta, krumpli és Szilu mamának a házi kovászos uborkája, ami isteni volt. Később megint mentünk medencézni, legalább 4-szer vagy 5-ször voltunk ilyen 40 perceket a vízben, és utána megint megéheztünk. Egyébként itt van a pörkölt kitálalva, ami isteni volt, délután pedig még voltak különböző nassok, anyósomnak cseresznyés pitéje, chipsek, és mi is elvittük a kókuszgolyót, gyerekek gyerekpezsgőztek, én pedig ittam egy ilyen hugós koktélt. Mama küldött kajákat is, én viszont most hideget ettem, és elég későn, úgyhogy ez volt a vacsi. Épp, hogy felkeltem, reggelizek, úgyhogy csak gyors bekapós, amúgy is ennyi van itthon, úgyhogy ennyi. Mama küldött kajákat, volt, aki már este evett belőle, de még így is volt másnapra. Gyümölcsleves, amit nem melegítek föl, csak kiraktam egy fazékba, volt még pörkölt, krumpli, kovászos uborka és tészta, úgyhogy ezen a napon nem kellett főznöm. Ezen a hétvégén a nagy főzés elmaradt, ritka az ilyen, de nagyon-nagyon örültem neki. Délután ettem egy ilyen mangós jégkrémet, mert a gyerekeknek ez a fajta nem ízlik, és párom rábeszélt, hogy hozzunk a Mackey-ből ezt az újfajta Pablo burgert, mert hogy isteni. Na hát én még ilyen rossz burgert soha nem ettem, borzasztó volt, nagyon rosszul voltam tőle a gyomrom, egyszerűen annyira csípett, pedig kivettem belőle a halapenyót, soha többet. Sütöttem egy kis sajtos grisszinit és barackos fornettit, aztán állok neki az ebédnek, csirkemelleket paníroztam be, és azokat sütöttem ki. Sziasztok! Készült rántott csirkemen, ahogy láthattátok, jászmérés, és még mindig van gyümölcsleves, krumpli, tészta és pörkölt, úgyhogy ezekből is eszeget valaki, úgyhogy én rántott húst fogok enni, de majd mutatom. Gyerekek megették a gyümölcsleves, nekem pedig maradt a rántott hús koviubival és rizssel. A gyerekek estére rántott húst tettek, mi pedig szendvicset fogunk enni, ebből a sült sonkából, lilahagymával, gaudalapka sajttal, édes chili szósszal összesütve és zöldségekkel. Na sziasztok, gondoltam bejelentkezek itt a miket ettem be, a reggelimet berakom ide nektek,
5:50-kor keltem, nagyon rosszul alszok, mióta ilyen meleg van, sütöttem ilyen sajtos grisszinit. A gyerekek később keltek, csak hideg kakót és barackos kornettit ettek, mármint csak Vivike, Marci nem. Aztán elindultunk a fogorvoshoz, mert Vivikének elkezdett fájni az egyik foga, de már tegnap este, és kiderült, hogy itt nálunk helyben a fogorvos délelőtt áramszünet van, úgyhogy elmentünk egy másik faluba, itt nem messze, úgyhogy ott szerencsére fogadtak is minket és megnézték, írtak fel gyógyszert, úgyhogy azt kellett kiváltani. Antibiotikumszerűség, meg vettünk egy probiotikumot, és akkor visszafele bementünk még a Tesco-ba, mert meg akartuk nézni a szandákat, meg a Pepco-ba, mindegy, elment az idő, úgyhogy Marci közben elment fodrászhoz, úgyhogy így indul ez a mai nap, és akkor egy kis sült krumplit sütök nekik, és vettünk fél grill csirkét, ez így 2100 forint. Nem tudom, hogy nekem jut-e belőle, ha nem, akkor én majd eszek valamit, és utána pedig Vivike megy át apukámékhoz medencézni. Úgyhogy ennyi, nem tudom, hogy este grillezünk-e, de dögmeleg van, jövök vissza az ebéddel majd. Igazából ezen van egy szányrész, egy comb, meg egy ilyen. Úgyhogy ez 2100, ha egy combot veszel 800 forint, úgyhogy így vettünk egy fél csirkét. Vesnek, ez is ilyen bolti, nagyon ízlett a múltkor Vivikének, úgyhogy ez bontok, szamóca, krémleves, 900 forint a Lidlből. Na, még így is volt a grill csirkéből, még van is, de én most annyira nem vagyok éhes, úgyhogy a melléből vágtam egy kicsit, krumpli édescsészósz, és egy kis olívaolajos, sós, bazsalikomos saláta, úgyhogy ez jutott mára nekem. Úgyhogy elég volt a fél csirke, hármunknak még maradt is egy kis darab, úgyhogy jó választás volt ez mára. Gyerekek 10 órai uzsonnáját nem szoktam videózni, de most berakok egy kis uzsonnát ide nektek, hogy lássátok, szoktak enni gyümölcsöt, de erre nincs külön kapacitásom, hogy az övékéit is külön felvegyem. Ezen a napon fájt a fejem, úgyhogy nagyon korán vacsoráztam. Jó reggelt, Vivike apukáméknál aludt, úgyhogy még ott van, majd délután érkezik. Én meg reggelizek egy ilyen sajtos grisszinit, amit napok óta eszek, tehát most ezen a héten ezt fogom menni, mert nem kívánok reggelre semmi más, viszont még meleg. Ebédre nem főzünk, nem leszünk ma se itthon, hanem hozunk kaját. Sziasztok, itt a miket ettem be. Marcival délelőtt oda voltunk. Tesco, Lidl, Pepco fürdőnadrágokat vettünk meg ilyesmiket, úgyhogy főzés elmarad, de hát egyébként is dögmeleg van, úgyhogy tök mindegy. Bologna is benne, Marci ezt teszik, egyébként 2 vettünk, a másikat is magának kérte. Én nekem pedig a mai ebédem zöld borsóleves csirkemellel és egy túrós patyú. Vivike apukáméknál aludt tegnap, úgyhogy majd délután 2-kor hozzák, ott ebédel. Jövök vissza majd a tálalással. Lidl-ös borsóleves, hát nem a legszebb, de ez jutott már. Ez pedig a második fogás, túrós táska a Lidl-ből. De régen lettem. Nagyon finom. Marci eszi estére a második bologna is pennét, nekünk pedig mutatom, mi lesz a vacsink. Vivike apukáméknál van, majd csak holnap jön haza, úgyhogy mutatom, hogy mi lesz az én és páromnak a vacsia. A grillezés elmaradt, ezért most fogom meggrillezni ezt a szárított paradicsomos sajtos pápai hús, kis grillkolbászt, és csinálok hozzá salátát. Szóval Marci eszi a pennét, mi pedig még grilleztünk egy kis cukkinit is, úgyhogy imádom a cukkinit, ebben a részben sok cukkinis étel volt, és még lesz is, ott vannak a húsik, a zöldség, úgyhogy ez volt a vacsoránk, nagyon-nagyon fincsi volt, én egy kis minimális kenyeret fogyasztottam hozzá, és közben néztük a foci VB-t. Volt még hozzá édes chili szósz, és ahogy láthatjátok, uborka, paradicsom, lilahagyma, grillezett cukkini, ami a legjobb volt, és a kolbász is isteni. Másnap reggel a maradék egy kolbászt megettem mustára, körözöttel és sajttal, és készítettem egy nagyon finom limonádét narancsal és mentával. Marcival ketten voltunk itthon, úgyhogy ebédre egy-egy lángos sütöttem, hozzáteszem, nagyon korán ettünk, 10:30-kor, én nekem került rá sajtos, tejfölös, fokhagymás rész, és a másik sós, ketté hajtottam, és így fogyasztottam. A gyerekek fagyiznak, Vivikét most hoztam haza, így délután 1:30, iszok egy ilyen Radler Ribustot, ezt párom kapta, itt van hónapok óta, akkor én megiszom, cseresznyés, ilyen izotóniás ital, sporthoz, fókuszhoz, szuper. És bár ebben a videóban nem került bele, tegnap is fagyiztam, ma is fogok, azokat nem veszem föl nektek. Na nézzük is meg! Ma még a limonádéból is, majd mindjárt csinálok egy újat. Nekem ez most tökéletes. Vannak most ilyen új chipsek, ez a Chio-nak ez a mézes barbecue szószos, nagyon fincsi. Tegnap is kb. Ennyit ettem belőle, és ma is ez a délutáni nasi.
Hoztunk giroszt a gyerekeknek, nekünk pedig egy-egy hambit, ez volt a vacsink, én kevés krumplit tettem hozzá, mert odaadtam még azt is a gyerekeknek pluszba. Jó reggelt, sziasztok! 9 óra múlt, a gyerekek még alszanak, én 8-kor keltem, és ma bejelentkezek azért, hogy ma főzni fogok, ma nagyon meleg lesz, viszont nem reggelizek, csak iszok egy kávét, nem vagyok éhes. Az ebéd pedig nagyon egyszerű lesz, karelábi krémleves és palacsinta, így ma az évzáró napján, úgyhogy jövök vissza majd nektek a mai kajákkal. Akartam zajolni, úgyhogy így álltam lefőzni köntösbe. Elkészítem a karalábélevest, amíg alszanak, ami krém, nekem került bele pirítós kenyérkocka, és ugye sütöttem palacsintákat. Na, a gyerekeknek lesz ugye palacsinta, én pedig találtam a fogyasztóba egy ilyen mini adag, ez a múltkori alakbarát kelkáposztás darált húst, úgyhogy én most ezt fogom megenni. Na, meg is melegítettem, úgyhogy el is fogyasztom. Később meg még eszek majd palacsintát. 2 órával vagyok a leves után, úgyhogy most eszek én is egy kis palacsintát, és találtam a hűtőbe egy ilyen almaőszi barack pürét. Ezt Vivike hozta még haza az iskolából, úgyhogy ezt fogom belekenni, mert nincs itthon, legfárunk. Fogom a palacsintát, és ebbe belerakom. Nyilván nem rakom bele az összest, csak egy nagyon kicsit vékonyan megkenem, így feltekerjük, és lehet is fogyasztani. Abszolút nem édes, olyan, mint egy babapüré, de finom. Délután irány a virágos, a tanároknak csináltattunk virágot az évzáróra, évzáró után irány a bolt, a gyerekeknek hotdog volt, nem videóztam, nagyon éhesek voltak, ugyanis 7 után értünk haza, nekünk pedig jobb hiány ilyen meleg szendvicskrém volt, de egyébként nagyon ízlett, zöldségekkel, sajttal és édes csiliszósszal, és közben néztük természetesen a foci VB. Roberto kenyér, körözött, narancsos, limonádé, szalámi és koktélpari. Még tegnapról krémleves, úgyhogy azt tettük, illetve csirkecombot paníroztam be és sütöttem ki. Sütésnél jöttem rá, hogy elfogyott az olaj, úgyhogy olívaolajban sültek. Ehhez készült még a gyerekeknek uborkasaláta, nagyon kicsi adag, mert ennyi uborka volt itthon. Nekem sem uborkasaláta, sem savanyúság nem jutott, mert elfogyott minden, úgyhogy délután úgy döntöttünk, hogy irány bevásárolni. Tudtuk, hogy jönnek a 40 fokok, úgyhogy olyan ételeket vettünk, amit könnyen és gyorsan meg tudunk melegíteni vagy elkészíteni, illetve nem voltak itthon, zöldségek, gyümölcsök, kirándulásra, chips, tészta, felvágottak, grillkolbász, egy kis szárított paradicsom, szószok, úgyhogy ennyit tudtam megmutatni, mert nagyon meleg volt. Mi estére úgy döntöttük, hogy nem eszünk az új kajából, hanem a tegnap megmondott meleg szendvicset csináljuk meg még zöldségekkel, úgyhogy ismét meleg szendvics volt a vacsoránk sajttal, uborkával összesütve. Marci vacsorára még ette a rántott csirkecombot, Vivike pedig zöldségeket evett kiflivel, joghurttal és sajttal. Kívánok mindenkinek, csodás napunk van, 40 fok lesz, június 28 vasárnap 6:45, nagyon korán keltünk, én fél 5-kor, a gyerekek pedig 6 óra körül. Marci meg még talán 4 órakor megyünk Zánkára, indul Marci Zánkára. Mi visszük fel Debrecenbe a vonatállomásra, mert párom már elment dolgozni, tehát ő nem tudott így segítkezni ebbe, úgyhogy természetesen Vivike is jön velem, és akkor ott vesszük meg a reggelinket, úgyhogy majd mutatom, hogy mi lesz a reggelink, és aztán jövünk haza. Tegnap bevásároltunk a Lidlbe, 30 000 forintot költöttünk, plusz Aldi 5000 macskakaja, most jön a 3 nap brutális meleg, 41 fok, itt ugye megy ez a kis szobaklíma esténként, amit ugye a Geekbein küldött, tűzoltásra jó, hogy nem 30 fok van csak, viszont a konyhába ugye csak egy helységet tud hűteni. Úgyhogy most rendeltünk közben egy ventilátort is, hogy legalább itt is legyen már egy kicsit hűvösebb, addigra megérkezik is, mire vége a hűvösnek, na mindegy, szóval ha nem muszáj, nem főzök, ez lett volna a lényeg, mert így is élhetetlen a ház, úgyhogy jövök majd vissza a reggelivel. Az állomáson reggeliztünk, itt vett mindenki, amit választott, Marci pizzát, ami még meleg volt, Vivike pogácsát, én pedig egy ilyen 750 forintos zsemlét. Na, itthon vagyunk, fél 12 van, 11-kor érkeztünk haza, tegnap egy kicsit bevásároltunk, meg még most vettünk egy dinnyét, úgyhogy az lesz délután a hamika, itt vannak a zöldségek, és akkor ma szamóca krémleves leszünk, ugye ketten vagyunk itt. Marci már a vonaton van, Budapest fele tart, délután fél 4-re érkezik, meg 7 órás vonatút lesz, képzeljétek el. Szamóca krémleves, ez az ebédünk, ketten Vivivel, és akkor még mutatom, hogy ki mit eszik majd. Legalább ezt Vivike eszi, nagyon szereti, úgyhogy ketten eszünk, elosztottam, úgyhogy ez az első fogás, nyafogás helyett. Na, Viviennek penne bolognese van még, úgyhogy igen,
Ezt kiszedem és meg is melegítem. Na, az én másodikom. Tegnapról maradt még egy rántott csirkecomb. Ugye estére még elfogyott, ami volt, azt Marci megette. Ehhez eszek egy koviubit. Nem csináltam külön köretet, úgyhogy eszek hozzá egy ilyen Roberto kenyeret, ami olivás. Ebben a melegben ez pont elég nekem. Végül a kenyeret nem is ettem meg, mert abszolút nem kívántam. És akkor megmutatom gyorsan nektek, hogy miket vettünk az Oceanbe. Nem sok mindent, de megmutatom. Na, igazából azért mentünk az Oceanbe, mert ugye Marci elment a vonattal 8 óra 10-kor, és ha már bejöttünk Debrecenbe ilyen korán, akkor menjünk valahova. A kínai még zárva volt, úgyhogy ezért döntöttünk úgy, hogy elmegyünk az Oceanbe, és 10:30-ig voltunk. Körbenéztünk, legalább egy kicsit hűsöltünk, és hát nem tudom, hogy megmutassam, miket vettünk. Amint Vivikénél van, ő kapott egy rotlingot bérlel, egy nagy füzetet, amiben már most rajzol, meg még mit vettünk, Vivike? Vettünk még egy ilyen művészceruzát. Az a rotlingos, igen, hát művészceruza, igen, mert hasonlít a rotlingra, de amúgy nem az. Hogyan szórj el 1300 forintot bubble tea-re? Békés Csabán ivott Vivike drága bubble tea-t, ízlet neki. Ez viszont ilyen magadnak megcsinálós, és nem ízlik. Úgyhogy én ma meg fogom inni ezt a bubble tea-t, mert 1300 forint egy kicsit durva, 270 ml-es. Egyébként tepres is, akkor benne vannak a bogyók. Mános. És kipukkadnak, tiszta műanyag íze van amúgy. Na igen, aztán igazából ezért nem szeretek már járni sehova, mert nem akarok pénzt költeni, és csak költjük. Na, Vivike választott, ez saját pénzéből van, rövidnadrág, 3000 forint volt. Elcsábulás, ez a kis bögre 400 forint. És képzeljétek az Oceanbe, de nem húzom ezt a videót tovább, mert ugye ez egy kajás videó. Debreceni Oceanbe van külön használt ruharészleg, ahol ilyen márkás, nagy világmárkák vannak. Zara, Bershka, hát tudjátok ilyen. És használtak, viszont jó árban vannak. Szóval majdnem olyan, mint egy tudi, csak várfás. Úgyhogy itt találtam magamnak. Hát ennek pont nem tudom, ez egy Next, ez nem egy nagy márka, de viszont 12-es méret, és ez kilóra van, 6500 kilója. 975 forint. Ez egy vastagabb anyagú, de nagyon szép a kivágás, egy kicsit ilyen szögletes, de ez őszre jó lesz. Egyberuha, ez amúgy baromira jól állna. Most egy kicsit a pocakra sikerült felszednem szerintem egy fél kilót biztos. 1007 forint, ennek is 6005 kilója, ez egy maxi ruha. Nagyon szép ilyen, na nem jut eszembe az a szín. Ezeket vettük. Tehát semmi extrát. Aztán még a dinnyét vettük, az idei első dinnyéket, 370 forint volt kilója, és valami 1600 forintot fizettünk, ugye Vivike? 4-5 kiló dinnye, 5 kiló inkább. Úgyhogy majd holnap viszünk mamáikhoz is belőle, mert ezt akartam még elmondani ebben a részben, hogy a héten utoljára találkozunk ebben a részben. Marci már Zánkán van, úton van Zánkára, úgyhogy ő majd csak pénteken jön haza. Vivike holnap megy Szilu mamáékhoz. Holnap itthon van párom. Vettem előre ilyen dobozos kajákat, mert ugye 41 fok lesz holnap, úgyhogy nem akarjuk felmelegíteni a házat, és a hét további napjain 2 napot vagy 3 napot leszek még így gyerek nélkül, akkor pedig nyokit fogok készíteni, vettem zacskós nyokit, vettem pestót, úgyhogy megúszós kaják lesznek, így zárul majd ez a rész, de majd úgy is látjátok, mert ebben a részben még lesz 3-4 nap. 3 nap, ha jól számoltam, 28, 29, 30. Úgyis nem nagyon volt ebbe dumább a részbe eddig, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Estére pedig páromhoz a Simon's Burgerből kajákat, mert van itt is Debrecenben Simon's Burger a fórumban, úgyhogy onnan hoz vacsorát. Szóval délután ettünk egy kis dinnyét, aztán hozott ugye párom Simon's Burger délután, hát nyilván még nem voltunk éhesek, úgyhogy beraktuk a hűtőbe, úgyhogy ez a sült krumplistál, ez egy picit így összeállt, megmikróztuk, de hát ez valami isteni finom volt. Na és hát a burger, hát legutóbb Budapesten ettem ilyen gombásat, az nekem nem jött be, de most ez, wow, nem győztem dicsérni, isteni finom volt. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggeli a Roberto kenyérnek az alja, körözött szalámi, fél gouda és paprika és kóla. Opa! 2 év után gyerekmentes napok, úgyhogy ki is használjuk, 40 fok, nem főzünk. Tegnap vásároltunk a boltba dolgokat, párom Szabin van, úgyhogy ketten fogunk ebédelni, közösen a gyümölcslevest, neki lesz a bácskai rizses hús, nekem pedig ez a spenótos, fárfelle tésztás étel. Egyikünk se bírta megenni a saját adagját, majd mutatom mennyi maradt a végén belőle, brutálisan meleg volt, úgyhogy valószínű emiatt nem is volt úgy étvágyunk.
Marci Zánkán, Vivike Szilumamánál, én pedig megcsinálom ezt a sertésgrill-kolbászt, és nagyon későn vacsorázunk, a tegnapi megmaradt Simons burgeres sült krumplit tesszük hozzá, grillezett cukkinit, zöldségeket, ezt tettük vacsorára, előtte filmeztünk, és este még néztük a foci VB-t. Jó reggelt, sziasztok! Hát ilyen kis svédasztalos reggelinek tűnik, lehet, hogy az is. Nagyon hamar keltem, viszont nem reggeliztem egyből. Gyerekmentes, férmentes nap, nem is keltem ki egyből az ágyból, viszont úgy döntöttem, hogy akkor egy kicsit tovább lustizok, és így jobban fogok reggelizni, és van még itthon 1 millió dinnye, ugye Vivike nincs itthon, anyuéknál van, küldtem oda is dinnyét, úgyhogy vágtam egy kis dinnyét, találtam egy nagyon kevés körözöttet, a tegnapi zöldségeket, kiraktam egy sajtot, 2 kis kenyeret, és Peacock Pure csirkemell sonkát. Ma 41 fok lesz, egy brutális meleg nap, de főzni fogok valami nagyon könnyűt. Hát sziasztok, visszatértem az ebéd készítéssel, 11:30 lesz, nyokki lesz. Kész nyokkit vettem a Lidl-be, mert ebben a melegben minél kevesebbet akarok tölteni a konyhába, úgyhogy csak megfőzöm, és kész pestót fogok rárakni. Amúgy sincs nagy étvágyam, dögmeleg van, elvileg ma van a csúcs, ma lesz a csúcs 41 fok. Párom dolgozik, Vivike mamánál van, Marci az ánkai táborba, úgyhogy gyerekmentes napot tartok, és egyúttal ma csinálok egy meglepetés live-ot. Mire ez a videó kimegy, már túl vagyunk a live-on. Holnap is ugyanezt fogom menni, ha minden igaz, reméljük fincsi lesz. Estére maradt még grillkolbász, úgyhogy holnap is gyerekmentes napom van. 2 éve nem volt ilyen, hogy egyik gyerek sincs itthon, úgyhogy ezt most kihasználom, délután live-ozni fogok veletek. Addigra, amire ezt látjátok, már túl vagyunk a live-on, úgyhogy mutatom az ebédet. Valami 500 forintért, ha vettem, olasz gnocchi, ez fél kiló, hát én ezt nem fogom kifőzni az összes, hanem nagyjából a 2/3, a többi megy a fagyasztóba, és mutatom, ha kész. És ugye ez 2,5 emberes adag, 2,5 adag. Na, kifőztem egy kis nyokkit, és akkor megy rá a kedvenc pesto. Így néz ki, ment rá pesto, olívaolaj és reszelt gouda. Úgyhogy most kóstolunk. Akkor kóstoljuk is meg, ezt a pesto, azt tudom, hogy isteni, mert nagyon sokszor vettem már, de nézzük meg a nyokkit. Ugye ez a krumpli gombóc, én is csináltam már, egyébként nem nagy ördögőség, de nyilván nem 38 fokba fogok készíteni. Na, nézzük is meg. Igazából soha nem ettem még nem házi nyokkit, mert mindig mi csináljuk. A miénk nyilván finomabb, de abszolút nincs semmilyen rossz íze, ugye 80-valahány% krumpli van benne, úgyhogy teljesen jó, de hát a szósz az. És nettó 5 perc volt az egészet elkészíteni, 2 percig forrásban lévő vízbe kell főzni a nyokkit, és amúgy rakhattok rá bármit. Sőt, megcsinálhatjátok úgy is, hogy édesen lekvára a porcukorral, mert szerintem úgy is jó. Ez 5 pont, nagyon finom, én nem dobom el a villát, meg kanalam van. Tudom, hogy kevés kóstolás volt most ebben a részben, ez a szünet miatt volt. Hát ez van, de most azért egy kóstolással zártam ezt a videót. Nyugodtan vegyétek meg ezt a nyokkit, mert nem rossz, nem lesz olyan, mint a házi, de semmilyen műíze nincs, úgyhogy mencsvárnak tökéletes. Fogott rajtam, gondoltam, hogy sok lesz, úgyhogy ezt holnapra elrakom ebédnek, amit már ti a következő részben fogtok látni. Jövök vissza az esti maradék vacsival. El is készült a vacsora, ki vannak tálalva a friss zöldségek, a szárított paradicsom és a tegnapi grillkolbász. Én, ahogy láthatjátok, ezeket ettem még mellé egy fél avokádót, sok zöldség, egy kicsi kenyér, kencék, és közben néztük a foci VB-t. Ezzel zárult ez a rész, a következő részben találkozunk, a maradék étellel fogok indítani. Legyen szép napotok, sziasztok!